és megjelenik az Úr dicsősége. Ímé, a szűz fogan méhében, és szül fiat. És nevezi azt Immanuelnek. Velünk az Isten. Mert egy gyermek születik nékünk. Egy fiú adatik nékünk. És hívják nevét Csodálatosnak, Tanácsosnak, Erős Istennek, békesség fejedelmének. Pásztorok tanyáztak kőn a mezőn, és vigyáztak éjszakán az ő nyájok mellett. És ímé, az Úrnak angyala hozzájuk jöve. ne féljetek, mert ímé hirdetek néktek nagy örömet. Mert született néktek Ezen a napon, a Dávid városában. A szabadító, a szabadító. A szabadító, ki az Úr Krisztus. Jézus Krisztus. Isten egyszülött fia, az egyetlen, aki megszabadíthat. A bűneinktől, a szomorúságtól. Azért született, hogy Mi újjászülethessünk, Ha szeretjük őt, emlékezünk rá. és követjük őt. Örvendj! Örvendj! Örvendj nagyon! mert nektek És nekem És mindannyiunknak megszületett a szabadító.